Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Szedlacsik Miklósnak hívnak. Tegeződve szoktam tartani a képzéseket, remélem nem bántó senki számára. Sőt, itt nálunk mindenki tegezi egymás kortól nemtől függetlenül. Mennyire vagytok elégedettek a jelenlegi világunkkal? Mi baj van a jelenlegi világunkkal? Mi baj van vele? Jó, de azon kívül, de mi az a rossz irány? Elnyomók irányítanak? Akkor beszéljünk arról egy kicsit, hogy mit csinálnak a háttérben az irányítók. Hát ugye elég régóta már, mióta bankokat hoztak létre a világban, meg tőzsde jött létre. Azóta meggazdagodtak emberek, és azoknak egy része azóta ultra gazdag, nem ment tönkre. És nagyon érdekes, mert azok jó, csinálják jól ezekben az ultra gazdag rétegben, azok csinálják jól, akik teljesen háttérbe maradnak, és a háttérből tudnak irányítani. Na most, ha megnézed, vannak az egyházak, régen az egyházaknál nagyon sok vagyon és pénz volt, most azt a vagyont, pénzt, ami az egyházaknál van, már rég felülmúlták egyes családok. Hát régen. Tehát ami azt jelenti, hogy az egyházaknak nincs annyi pénzük, mint egyes családoknak. Tehát emlékezz arra, hogy a történelem tanulásodban tanultad azt, hogy az egyház irányított, mert ott volt a pénz. Ahol pénz volt, az irányított. Tehát ahol a király volt, a legpénzesebb, ott a király irányított. Ahol a bíboros volt a legpénzesebb, akkor a bíboros irányított. Ahol a pápa volt, amikor a pápa volt a legpénzesebb, akkor a pápa irányított. De ezt az emberek tudták. Most egy olyan világban élünk, ahol a leggazdagabb családok, azok gazdagabbak mindenképpen, még arányaiban is gazdagabbak, mint valaha bármilyen család, vagy vallás, vagy pápa, vagy akárki. Érted? Tehát a Földön van 13 ultra gazdag család. És van további 300 gazdag család, amely nem ultra gazdag ugyan, de gazdag. Tehát például ide tartozik a Clinton család, ebbe a 300 családba. Tehát a 300 családba. Ide tartozik a Bush család, jó, és sok-sok egyéb család. Na most furcsa mód, nem őróluk szól az, hogy mikor statisztikát csinálnak, hogy kik az leggazdagabb emberek. Akkor valahogy ezek a családok kimaradnak. Kimarad a 300 család is, kimarad a 13 család is, ugye a 13 a leggazdagabb. Ilyenek, hogy Rockefeller, Rothschild,
akkor továbbá Romanov család, akkor olyan, hogy Windsor család, Habsburg család, akiket úgy ismertek ezek. Jó? Tehát ez 13 családba tartozik. Na most, tehát a történelem tanulmányaidban tanultad, hogy mindig az elmúlt, tehát így a fejlettebb társadalmi formákban, tehát most ne a törzsben élésre gondoljatok, hanem amikor már uralkodók lettek. Azok birtokolták a hatalmat, akik a leggazdagabbak voltak. Ez régen nem így volt. Régen azok birtokolták a hatalmat, akik okosabbak, ügyesebbek voltak a többieknek. Már ez nem így van, régóta. Onnantól nem így van, mióta az ember kilépett a törzsi létformából. És létrejöttek a, hát az népek, országok, hát először népek, utána országok, stb. Stb. Jó? Tehát azóta, tehát ahol még törzsi formában élnek a Földön, ahol nem sok ember él, ott nincs olyan, hogy akinek sok pénze van, az a vezető. Tehát onnan, hogy kiléptek az ősközösségi, tehát a közösség, nem is ősközösségi is, mert most is vannak törzsek. A közösségi formából kiléptek, onnantól kezdve megváltozott, és a gazdag emberek lettek gyakorlatilag a hatalom birtokosai. És a 20. század környékétől, tehát ami azt jelenti, hogy a múlt században a leggazdagabb emberek, családok elkezdtek háttérbe vonulni. És kitették az olyan embereket a színre, akik az ők patronátjaik. Tehát az igen gazdag emberek patronátjai. Tehát akiket ők támogatnak, akiket kiemeltek, akiket felemeltek gazdagságban, ezért elköteleztek ezek a személyek az ultra gazdag személyek felé. Tehát ez a 300 család elkötelezett a 13 család felé. A 300 családban, tehát a 13 családból ritkán van olyan, hogy valaki politikai színre lép. Bár ugye, ha megnézed a Windsorokat, az királyok, de látszólag kiszálltak a politikába. Látszólag. Tehát azok a gazdag emberek közül, akik a 13 család közül, a Kennedyek próbálkoztak a hatalommal, tehát ami azt jelenti, hogy kilépne a politikai színre, de amikor egy nagyobb politikai színre akartak kilépni, akkor mindig kinyírták őket. De tudod kik? A 13 családból. Egy másik család. Jó? Tehát ezáltal a 13 család nem nagyon törekszik politikai babérokra, hanem keresnek olyan embereket a világban, akiket jó képességűeknek tartanak, és megvásárolhatónak tartanak,
tehát megvásárolhatók, és azokat a személyeket, tehát az azt jelenti, hogy aki megvásárolható, arra azt mondták régebben, hogy gumigerincű. Jó? Tehát a megvásárolható embereket megkeresik, jó képességű megvásárolható embereket, gazdaggá teszik őket, és utána elkötelezettek lesznek a gazdagok felé. Mármint az ultra gazdagok felé. Na most, érdemes annyit tudni rólam, hogy mi nem voltunk még pártagok sem, a családban sem senki. Én még kis tag sem voltam. Tehát sem apám, sem anyám nem volt pártag. A múltban. Sőt, a kommunizmus meg a szocializmus eszméjétől apám eléggé távol áll. Hiszen minden nap a Szabad Európát hallgatta. Na most ezáltal ugye én kaptam egy olyan neveltetést, hogy nekem se volt annyira szimpatikus a szocializmus. Mondom, gondoljátok végig. Kisdobosnak egy évvel később avattak föl, mint a többit. Úttörőnek egy évvel később avattak föl, mint a többit, mint a többi osztálytársamat. Kisztagnak meg föl se avattak. Tehát kisztag nem voltam. Tehát ezt miért mondom? Azért mondom, mert senki nem foghatja ránk, hogy minket valaki háttérből támogatott. Mert ugye a gazdagok, magyarországi gazdagok egy jó része, az már a szocializmusból indult. Oké? Okay? Tehát ami azt jelenti, hogy a privatizációkor lett igazán gazdag. Tudod, hogy privatizáltak? Úgy privatizáltak. Tudom, mert foglalkoztam ezzel a kérdéssel. Nem azért, hogy én privatizáltam, hanem sok cégvezetővel kommunikáltam régen, és elmesélték, hogy történt, mi történt. Tulajdonossal is, sok tulajdonossal kommunikáltam. Tehát olyannal, aki cégvezető is, tulajdonos is. És elmondták, hogy volt egy nyeressége a cégnek, és hitelt kapott a cég megvásárlására, és ki volt számolva, hogy a nyerességből hány év alatt tudja visszafizetni a hitelt, általában pár év alatt. És gyakorlatilag semmi pénzből övé lett egy nagyon jól menő cég, érted? Tehát a privatizáció javarészt így zajlott le. Magyarországon így lettek jó módok az emberek. Na, akkor nézzük tovább, menjünk egy kicsit vissza hozzánk, vagy hozzám. Tehát mi nem vettünk részt privatizációban. Apám kisvállalkozóként működött 74-től, de az is egy a főnöke hatására. Először a főnökével társult, utána pedig önállóvá vált. Anyu hatására. Akkor én láttam, hogy sokkal jobban élnek, és sokkal kevesebb gondjuk van, és sokkal nyugisabbak, amikor vállalkoztak, és nem alkalmazottként működtek. Tehát én már gyerekkoromban eldöntöttem, általános iskolás koromban, hogy én nem akarok majd alkalmazott lenni. De nem is ez a lényeg. Hanem az a lényeg, hogy működnek a politikusok. Na? Meg hogy működnek bizonyos emberek, akik jó módúak. Szóval lényeg az, hogy
hatalom, tehát ezt azért beszéltem egy kicsit magamról, hogy tiszta és világos legyen, hogy én 87 óta, az azt mondja, hogy hány éve? 37 év kellett ahhoz, hogy a mostani ismertségem meglegyen. Pedig a múltban még pénzintézetet is alapítottam, nem is egyet. Érted? De ez mind a saját pénzemből. Hitelt nem vettem föl. Semmire. Jó? Tehát mindent a saját autóvásárlásra vettünk, vitte föl hitelt, azt is, a könyvelő. Tehát mint cég akkor is, a könyvelő hatására. Szóval lényeg az, hogy 37 év alatt rengeteget dolgoztam azért, hogy ne átlag ember legyek. Nincsenek rossz képességeim, mert azért sikerült 4 piacvezetői pozíciót elérni a vezetésemmel, különböző területeken. Azzal a legutolsó például az egy teljesen ellentétes terület az előző hárommal, mert az pénzügyi terület volt, mind a három különböző területeken, és ez, amit most csinálunk, ez szellemi terület. Szóval, a piacvezetői pozíciókat sikerült elérnem a magamtól segítség nélkül. Mármint úgy értve a segítség nélkül, hogy háttér, ilyen segítés nélkül, hátszél nélkül, sőt szembeszélben sok esetben, vagy több esetben inkább azt mondanám, akkor nem lehet túl rossz képessége. Na most. Ezt azért mondom, hogy én pontosan tudom, hogy aki gyorsan ér el karriert, politikai karriert, vagy gazdagodást, nem fontos politikai karrier, gyorsan ér el gazdagodást, az hátulról támogatja. Tehát mit tudom én, mondjuk a magyar miniszterelnököt kinézték egy faluban, mint kis totum factumot, hát ő volt kiszes, mint kiszes totum factumot kinézték, és utána valahogy érdekes mód kikerült az Amerikai Egyesült Államokba, és ott végzett egyetemet, utána tudsz nézni a Wikipédián, le van írva. Ott végzett egyetemet, méghozzá a Soros Alapítvány támogatásával. Na most. Ugye ha valaki kimegy, már ezt a 90-es években mesélték nekem amerikai források alapján, hogyha valakit így kinéznek maguknak, akkor úgy jön haza, hogy már egy dagadt bankszámlával. Oké? Okay? Tehát nem átlag emberként. Ez most nem csak a miniszterelnökünkre vonatkozik, hanem bárki másra. Jó? Ugye Gyurcsány sem a saját erejéből lett gazdag, hanem beházasodott az apró családba. Az apró Antal családba. Jó, szóval lényeg az, hogy támogatók, tehát hogyha egy, tudom én, itt van a, ez az új ellenlábas. Hirtelen nem jut eszembe a neve. Magyar Péter. Azt gondoljátok, hogy magától lett hirtelen ilyen föltörekvő. Na most, megnézitek az összes országban, ami nyugati országnak minősül, két nagy párt van. Kettő. Régen Magyarországon is két nagy párt volt, ugye a Gyurcsányféle MSZP, meg a Orbán féle Fidesz. Oké? Okay.
A többi párt az nem sok vizet zavart. Na most, miért van két párt? Hogy látszólag meglegyen a demokrácia, hogy te választhatsz. Mivel én a szocializmusban éltem, ott is választhattál. Tudod, csak egy pártból. Most, hú de nagy dolog, a sok országban, például az Amerikai Egyesült Államokban, a demokrácia bölcsője, és akkor van két párt. Két pártból választhatsz, érted? Kettőből. És ez a demokrácia. Nem egyből választhatsz, mert az diktatúra, kettőből. Röhely. No szóval, ugye miért van két párt? Miért törekednek mindenütt arra, hogy kettő legyen? Németországban, Franciaországban, Angliában, mindenütt, ha megnézed. Két párt legyen. Mert ugyanaz a háttér támogatja mind a kettőt. És hármat, négyet, ötöt nem akarnak támogatni. Csak kettőt. Ezáltal tök mindegy, hogy melyik fog hatalomra kerülni a kettő közül, mert mind a kettő a, hogy is szokták mondani? Várja, nem, az én kutyám kölyke. Így van. Mind a kettő az én kutyám kölyke. Na most, de lépjünk egy kicsit vissza. Tehát ha te azt gondolod, hogy a politikusok határozzák meg az emberek életét, akkor te óriási tévedésben vagy. A politika az tiszta, olyan, mint egy színház. A rendező megmondja, hogy milyen szerepet játszanak a színészek, és a színészek azt a szerepet játszák. Érted? A politikusok gyakorlatilag színészek. Sőt, a politikusoknak még jobb színésznek kell lenni, mint egy színésznek. Miért? Hát mert őneki meg kell tanulni azt, hogy arcrándulás nélkül tudjon hazudni. Érted? Minden politikusnak meg kell tanulni, aki ére akar törni a politikába. Na most, lényeg az, hogy a politikusok mögött mindig vannak háttérben megbúvó pénzemberek, akik támogatják azt a politikai pártot. Sőt, sok esetben a politikust is. Nyilván ez nem nyíltan történik. Ez teljesen burkoltan történik. Ezért az emberek nem is gondolják azt, hogy ez így van. Szóval, nagyon jó példa arra, hogy a színészekből milyen jó politikus lehet csinálni, kettő. Régen elnök, hát régen elnök a színész volt. Az ukrán Zelenszky szintén színész volt. Az nem régen volt színész, az elnökség előtt közvetlenül színész volt. Szóval, a politikusok egy színházat játszanak, drága barátaim. És ti meg azt hiszitek, hogy a politikusok határoznak meg dolgokat. Na most, itt van ez a Magyar Péter. Magyar Péter. Így üstökösként kirobbant. Miért? Mert nincs baloldal. Oké? Tehát nincs baloldal. A baloldal szétesett. Mit tudom én, hány pártra darabolódott. Nincs ellenzék. Kellett találni egy jó képességű embert.
Nem magyarok találnak? Nem, nem, felejtsd el. Kintről. Elkezdték támogatni őt. Persze, hogy üstökösként rögtön emelkedik, hogy ő legyen majd a másik nagy párt. Érted? Mert most nincs nagy párt. És ez nem jó nekik, hogy van egy nagy párt, meg sok kicsi. Tehát a hatalomnak az a jó, hogy van két nagy párt, az, hogy mennyi kicsi van, vagy nincs is kicsi, az őket már nem érdekli. Tehát ezért létre kellett hozni, először vártak, ha megnézed, hát ha létrejön egy nagyobb párt, nem jött létre. Akkor létrehoztak egyet. Nyilván ez, erről Magyar Péter egy hangot nem fog beszélni. Tehát bárki, aki üstökösként fölemelkedik, lehet az énekes, lehet az politikus, lehet az tanító, oké? Lehet az motivátor, bármi. Azt tuti, hogy hátulról nyomják. És pénzelik kőkeménye. Oké? Szóval, vannak a politikusok, ki vannak állítva a színpadra? A nép, őket fütyüli ki, ha nem tetszik a színdarab. A nép, őket tapsolja, ha tetszik a színdarab. Közben a rendező, például a színházban a rendező, az többet keres, mint bármelyik színész. Érted? Ez azt jelenti, hogy a háttértámogató, a politikusok háttértámogatói többet keresnek, mint a politikusok. A háttértámogatók még csak azt sem szokták, hogy közvetlenül jelennek meg. Például a Soros György, az nem egy, tehát nincs benne a 13 családban, lehet, hogy még a 300-ban se, valószínűleg. Ami azt jelenti, hogy leosztják a feladatot. Oké, a 13 család leosztja a 300-nak, a 300 pedig leossza annak a kb. 7000 családnak, amelyik a hierarchiában utánuk következnek. Az se sok, ha megnézed. 7000 család. Gyakorlatilag egy kisebb városnak a lélekszáma. Bolygószinten. Nem olyan sok. És valószínűleg mi például ilyen Soros Györgyök oda tartoznak. Ebben a 7000 családban. Jó? Na most megkapják föntről a feladatot, ugye a hierarchiában fölülről. És mit tudom én, a Soros Györgynek a alapítványa támogatta az Orbánt. Na most gondoljátok végig, milyen fura, hogy Soros ellenes lett. Úgy, hogy a Soros alapítvány támogatta az ő karrierjét az elején. Ez ritkán szokott ilyen előfordulni. De valószínűleg megegyeztek az Orbánnal, meg megegyeztek a Soros Györggyel, hogy belefér. Érted? Hogy látszólag nincsenek jó viszonyban, látszólag így van, hát színház, egy szerep, szerepjáték folyik. Most mondok példát, jó? A tavasszal ugye a Fidesz és a vezetője, ugye Orbán Viktor, presztízst vesztett tavasszal. Nem keveset. Ugye itt voltak botrányok, leváltások,
lemondások, stb. Stb. Emlékezzetek vissza. És nagy presztis veszteség lett, ami azt jelenti, hogy valamilyen szinten ez a választásokon is lehetett látni ezt a presztis veszteséget. Valaki megkérdezte tőle, hogy miért csinál ilyen békemissziót. Nagyon egyszerű, mert szimpatikus a lakosságnak, a magyar lakosságnak. Érted? Tehát szimpatikus a magyar lakosságnak. És ezzel ugye vissza akar szerezni az elvesztett presztízsből. Egyszerű, ez is színjáték. És ő hírezteli, hogy békemisszióban van. Hogy lehet valaki békemisszióban, ha utána meg minden Brüsszelbe aláír? Amit rábíznak, hogy alá kell írni, fogja, azt aláírja. Hogy? Erre nem gondol senki. Szóval az egész, ha megnézed, egy színjáték. Tehát egy színjáték. És az emberek ezt a színjátékot komolyan veszik. És partnerek benne, így, nem csak komolyan veszik, hanem még partnerek is benne. Na most ezt azért meséltem el, hogy tiszta és világos legyen, hogy ez a világ egy olyan világ, hogy addig fog így működni, ameddig. Tehát ahogy most működik, míg az emberek támogatják ezt a fajta működést. Oké. Okay. És mivel az emberek támogatják, ezért működik. És gondold végig, az összes gazdag, aki most gazdag, sőt az ultragazdagokat is beleértve, az ultragazdag családokat. Ha hónap nem szolgálná őket senki, hónap után már nem lennének ultragazdagok. Világos voltam. De mivel elérték, hogy az emberiség őket szolgálja, az emberiség java nagy része őket szolgálja, az okosak is őket szolgálják, a feltalálók is őket szolgálják, érted? Hova jutunk? Hova jutunk? Gondold végig, hova jutunk? Tehát hova jut ez az emberiség ezzel a hozzáállással? Hova jut? Evel a hiszékenységgel? Hova jut? Evel a tudatlansággal? Hova jut? Elérték az embereknél, hogy elhiggyenek mindent a médiának, és az emberek elhisznek mindent a médiának. És azt gondolják, hogy minden úgy van, ahogy a médiában olvassák, vagy látják. Szóval egy érdekes világot élünk. Tehát ezzel az a baj, ezzel a világgal, az a legfőbb probléma, hogy az emberek pótcselekvésekre vannak késztetve, és önként pótcselekvéseket csinálnak. Az életük nagy részében pótcselekvéseket csinálnak. Tehát gondold végig, ha egy ember képes lenne arra, hogy önállóan, tevékenykedve az életének az irányítását a saját kezébe tartsa, ha egy ember képes erre, már pedig minden ember képes erre, aki nem együgyű, és mégis sikerül rávenni, hogy ne ezt tegye, hanem legyen egy szolga, akkor az nem pótcselekvés. Ez pótcselekvés. Tehát ahelyett, amire képes lennél, ahelyett a képességeidet nem használva,
tudásodat nem használva, inkább elszegődt szolgának. És szolgaként azt csinálod, mint a többi szolga. Ha mit csinálnak a szolgák? Szolgák azt csinálják, hogy bejárnak dolgozni, utána hazamennek, valamivel elütik az időt, otthon, és alig várják a hétvégét, hogy kikapcsolódjanak. Utána utálják a hétfőt, mert már dolgozni kell. És alig várják, hogy mondjuk elmenjenek, kivehessék a szabadságukat, amit nagy kegyesen megadnak neki, és ott tölthessék el a szabadságukat éppen ahol szeretnék. És igazából, ha megnézed, a legtöbb ember, aki leéli az életét, még azt sem mondom, hogy az volt az értelme, hogy fölnevelte a gyerekeit. Mert ha jól nevelte volna föl a gyerekeit, akkor most nem egy ilyen társadalomban élnénk. Tehát el lehet azt mondani, hogy már azt se tudják jól csinálni az emberek, hogy jól. Tehát olyanná neveljenek egy gyereket, aki majd felnőttként megállja a helyén. És nem pótcselekszik. Na most, leélik az emberek az életüket gyakorlatilag úgy, hogy az életüknek semmi értelme. Szó szerint semmi. És akkor azt gondolják egyesek, hogy ó, hát nekik van értelmük az életüknek, mert segítenek valamiben az emberekre. Mit tudom én, mondjuk egészségügyben dolgozik, vagy maszek egészségügyben dolgozik, tehát segít abba, hogy valaki egészségesebb legyen. Hát nem akarok konkrétan belemenni a tevékenységekbe, jó? Mert megsértött. Szóval gondold végig, hogy azt gondolják, hogy ők segítenek, de meg szeretném kérdezni, hogy attól, hogy valakit meggyógyítasz, attól mennyivel fogja jobban kezelni az életterületeit. Attól, hogy valaki megvesz egy mobiltelefont, mert te éppen egy mobiltelefon gyártó cégnél dolgozol, és te úgy gondolod, hogy milyen hasznos a te tevékenységed, attól, hogy valaki vesz egy mobiltelefont, vajon ezeken a területeken jobban fog boldogulni? Nem. Nem fog jobban boldogulni. Több pótcselekvést fog csinálni. Mert többet fogja nyomogatni a telefonját. Tehát nem gondoltok arra, hogy a legelső dolog az lenne az ember életében, bár ilyenről hallottam volna a 80-as évek elején, érted? Hogy az lenne a legfontosabb, hogy tudja az ember, hogy mi az életének a küldetése. Hogy ne legyen értelmetlen az élete. Hát az emberek abban látják az életük értelmét, hogy minél több pénzt keresnek, akarnak keresni, hogy minél többet költhessenek. Hát ha te azt gondolod, hogy ez az élet értelme, akkor te nagyon hülye vagy. Márpedig itt, Európában, Észak-Amerikában a legtöbb ember ezt gondolja. Hogy az az életének az értelme, hogy minél többet keressen,
hogy minél többet költhessen. Nem ez az életünk értelme. Senkinek. Például nagymamámnak volt értelme az életének, egyszem unokájaként, javarészt ő nevelt gyerekkorban, létrehozta azt az embert, aki lettem. Érted? Ő hozta létre. Nem a szüleim. A szüleimnek meg volt, megnézem, mi volt az életüknek az értelme. Nulla. Érted? Annyi, hogy engem megcsináltak. Ó, de nagy munka volt. Mert ha azt mondom, hogy a szüleim jól neveltek volna, akkor mondhatnám, hogy legalább ebbe egy kicsit volt értelme az életüknek. De még ezt sem tudom elmondani. Tehát voltak, amit jól csináltak, meg voltak, amit rosszul. Szóval, gondold végig, nem kellene tudnod, hogy mi a francot keresel te ezen a bolygón, ebben az életedben? Nem kellene tudni? És akkor azt tudnád mondani, honnan tudnád? Mindenkinek 3-5 perc alatt meg lehet mondani, 3-5 percen belül, hogy mi a küldetése, ha valaki ért ehhez. Mert mondjuk itt tanul. 3-5 perc alatt, hogy mi a küldetése. A küldetés az mindenkinek kizárólag ahhoz, ehhez kapcsolódik, hogy tanul, amit tanul azon a területen egyre jobbá válik, tehát teszi a dolgát, és amikor olyan szintre jutott ebben a jobbáválásban, akkor tanítja, amit tud. Hát ez régen legalább gyakorolták az a régi emberek, érted? Mit tudom én, beleszületett egy gazdálkodó családba, ahol állat és növénytermesztés volt. Ugye a magyar lakosság nagy része az ilyen volt, hogy beleszületett kisebb-nagyobb gazdálkodó családba. Már gyerekkorában vitték őket, a gyerekeket az állatokhoz, a földekre. Már gyerekkorban látták, hogy a szülők mit csinálnak. Felnőttként csinálták a gyerekek is, felnőtt gyerekként csinálták a szüleik mellett a dolgokat. Besegítettek a szüleiknek. Utána pedig átvették a gazdálkodást a szüleitől, megtanított minden részletet a szülő. Érted? Tehát a szülő legalább úgy halt meg, hogy amit tudott, azt átadta a gyerekének. Érted? Most hol van ilyen? Elvétve. Elvétve. Most az van helyette, hogy alig várja a gyerek, hogy megszabaduljon a szüleitől. Vagy mama hotel. Érted? Vagy már ez a két véglet. Vagy mama hotel, vagy minél hamarabb megszabadul a szüleitől. Tehát gondold végig, régen valamilyen szinten teljesítették a küldetésüket. Azzal, hogy amit tudtak, mindent átadtak a gyerekeiknek. És nem csak egynek, mert általában több gyerekük volt a szülőknek. Nem csak egy. Mert időben kezdték a gyerekcsinálást. Nem akkor, amikor már azt mondják, hogy mindjárt kifutunk belőle, gyorsan kéne gyerek. Szóval,
Az ember küldetése az ezen három területen van. De, na most gondold végig, ha te nem földműveléssel, nem állattenyésztéssel foglalkozol, alkalmazott vagy, abból mi a lónak a akármiét tudsz átadni a gyerekednek? Mit? Régen ez úgy működött, valakinek volt egy vállalkozása, mit tudom én, mondjuk cipész volt, suszter, akkor a gyerekét is már bevonta a gyerekkorba, a gyerek el se tudta képzelni, hogy ő ne suszter legyen. Hát most gondoljátok végig, a nagyapám, apai nagyapám a suszter volt, azért hoztam ezt a példát. Suszter volt. Nem egy vállalatnál, saját magánvállalkozása volt. 4 éves volt, mikor apám, tehát apám 4 éves volt, mikor a nagyapám meghalt. Eltűnt a háborúban. Biztos meghalt. Eltűnt. Tehát 45-ben. Eltűnt. Ugye nagyapám. Annak ellenére mégis apám bőrös lett, érted? Jó, nem cipész, hanem szabász. Érted? Budapesten, nem vidék, Budapest. Legalább egy részben tovább vitte az ő szakmáját, érted? Tehát a divat kesztyű szabász. Ezt a szakmát tanulta. Érted? Akkor még szükség volt a divatkesztyűre. Gyönyörű szép divatkesztyűket csináltak abba az időben. Tehát valamilyen szinten itt Pesten is meg lehetett azt csinálni, hogy tovább vigye az ember úgy, hogy 4 éves korra mit emlékszik az ember vissza? Érted? Mégis. Pedig nagymamám nem vitte tovább a nagyapámnak a műhelyét. Természetesen. Ja, még abból az időszakból vannak sámfáink. Képzeljétek el. Nem is ez a lényeg. Hanem az a lényeg, hogy egy alkalmazott mit ad tovább? Mit? Mit? Semmit. Szó szerint. Semmit. Vagy az, aki később lesz vállalkozó, és már nagy gyereke van. És nem úgy van, hogy a kisgyerekeket már viszi be a vállalkozásába, érted? Hanem nagy gyerek. A nagy gyerek, főleg serdülőkorban, lázadó korszak. Hát pont lázadni fog az ellen, amit az apja csinál. Ezáltal nem fogja csinálni. Tehát régen egész kisgyerekeket már vittek a műhelyükbe. És mi van a nőkkel? Hát a nőknek nagyon egyszerű dolga volt. Mert ők voltak a háttér. A háttér támogató. Ők gondoskodtak a háttérről. És ezt a hátteret, ha lánya volt, akkor a lánya látta. És abban nevelte bele. És utána a nő az ugyanúgy háttér volt. Tanulta azt, amit az édesanyja csinált. Tehát ami azt jelenti, hogy megnézitek egy régi családmodellt, még az én nagyszüleim a vidéki. Ott az volt, hogy addig, míg nem öregedtek meg,
ők voltak a családban a főnökök. És mindennek úgy kellett lenni, ahogy ők mondták, érted? Még akkor is, ha ott maradtak náluk, ugye a fia maradt náluk, meg a menye. Ami azt jelenti, hogy akkor vehették át ugye a családjuk irányítását, amikor az öregek már megöregedtek. Érted? Nem erőtlenség. Nem erőtlenség. Ez volt a normál működés. Érted? Tehát az azt jelenti, hogy akinek több tudása, tapasztalata volt minden téren az életben, beleértve a gazdálkodást is, ugye ami ide tartozik ez a kettő. Sőt, ha még ott másokkal is kellett dolgozni, akkor három terület egyben. Akkor nyilván nem fogja átadni egy tapasztalatlannak, hogy tönkretegye az egészet. Érted? Mintha én azt mondanám most 63 évesen, hogy akkor amit csinálok, átadom valamelyik fiamnak. Mennyire örülné neki? Megörülnék, Miklós, ha levet állod, hogy a Gergő, igen. Gondold végig. Meg tudnák ugyanazt csinálni? Jó, az unokám pici, most ezt hagyjuk. Érted? Hogy? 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 Hogy tudnánk megcsinálni? Szóval gondold végig, ha csak így ezt a részt nézzük. Régen volt értelme az embereknek, az életüknek, mert átadhatták a tudásukat, tapasztalatukat. Érted? A legalább a gyerekeiknek. Most? Mi van? Hol vagyunk ehhez? Mi az életük értelme az embereknek? Mi? A szolgaság? Az, hogy költsünk pénzt, most van akinek az a szórakozás, hogy elmegy nyaralni, van akinek az a szórakozás, hogy megy a plázába, aztán vásárol. Érted? Tehát az embernek az a küldetése, hogy szórakozzon. Nem mondom, hogy nem kell a szórakozás, és félre ne ért. De az embereknek az a, azért dolgoznak, hogy szórakozzanak. Tehát a maga munka annak van értelme. Mert azzal elsősorban magad boldogulását szolgálod, érted? És azon túl mások boldogulását is szolgálod. Akkor annak a munkának, hát van értelme. De amikor te dolgozol, és csak egy kis részben szolgálod a saját életedet, és nagy részben meg annak a cégnek, a tulajdonosának az érdekét szolgálod, akkor ez már nem nincs rendben. És akkor most mondhatnád azt újként, hogy ó, de hát itt a Hunor Trade-nek Szedlacsik Miklós és családja a tulajdonos, érted? És nálunk nem így van. Nem így van. A 76%-a a bevételnek kifizetésre kerül másoknak, érted? Akik azért tettek, hogy, hogy jöjjenek a tanulók, érted? És ez növekszik a karrierrel. Akár fölmehet 99% fölé, érted? Bár ott tartanánk. Tehát gondold végig, hogy mi az értelme az életednek. Mi az értelme? Nem az lenne az értelme az életednek, hogy tanulj, tapasztalj,
tedd a dolgodat, és utána átadd azt, amit tudsz. De azt mondod, hogy egy gyereknek átadod, vagy kettőnek. Az mi? Nudli, érted? Semmi. Az semmi. Amit én tudok, az életemben már 100 000 fölötti az a létszám, akit tanítottam. Érted? És akkor mondhatnád azt, hogy hát de az te vagy. Hát ez nem így működik, hogy az te vagy. Én azt látom, hogy az én életemnek van értelme, és ami a küldetésemben benne van, én az úgy élek. Érted? Tehát a küldetésünk az a születési dátumunkból meglátható. De a születési dátumunkban nem csak a küldetésünk van benne, hanem benne van a gyerekkorunk, benne van a felnőtt korunk, benne van az idős korunk, benne vannak azok az energiák, amivel rendelkezünk, benne vannak azok az energiák, amivel nem rendelkezünk. Ez mind benne van. Nyomvat 8 számba, érted? Ez mind benne van. Mert a születési dátumunk az 8 szám. És én el tudom mondani, hogy én annak alapján élek, ami nekem benne van a születési dátumomban. Érted? Mert ez úgy működik, hogy ha annak alapján él az ember, ami a születési dátumában benne van, akkor jól érzi magát a bőrében. Érted? De ha nem annak alapján él, akkor nem érzi jól magát a bőrében. Minél távolabb van azoktól a számoktól, illetve energiáktól, ami a születési dátumában benne van, annál rosszabbul érzi magát. Hát az energiák vagy téged segítenek, vagy hátráltatnak. Ha nem annak alapján éled az életed, amilyen energiáid vannak, akkor ne csodálkozz, hogy nem érzed jól magad a bőrödben. Hú, de nagy dolog, érted? Megtudni ezeket az energiákat. Jó, ha minden energiát szeretnéd tudni, ami a számaidban vannak, az mondjuk 4 óra. Azt a mekkora feladat. Tehát nem azért mondom, de ez egy konkrét felmérés volt, hogy felmérték a halálukhoz közel lévő öregek, illetve betegek életét. Megkérdezték, hogy ha újra élhetné az életét, mit csinálna újból? Mit csinálna újból? Tehát mit csinálna másként, bocsánat? Mit csinálna másként? Azt mondták, mindenfélét mondtak az emberek, a legtöbb ember azt mondta, tehát az jött ki, egyes számú óhajnak, hogyha újra élhetném az életemet, a lehetőségeimet jobban kihasználnám. Érted? Úgy, hogy nem olyan embereket kérdezték, akik tudják, hogy mi a küldetésünk. Passzuskus, te miért akarsz oda jutni, hogy majd te is azt mondd az életed vége felé, amit a legtöbb ember, hogy bárcsak ezt megcsináltam volna, bárcsak azt megcsináltam volna, bárcsak amazt megcsináltam volna. Miért akarsz így élni? Nem jobb lenne olyan életet élni, ahol a küldetésed irányába haladsz, a feladatodat végzed, és azokat az energiákat használod, ami benned van. Érted? És jóra használod. Nekem van olyan ismerősöm, akinek a feladatában tökéletes lett volna az, hogy ő
mondjuk egy idegen vezető legyen. Érted? Semmi ilyesmit nem csinál. Teljesen más feladatot végzett. Szerinted az olyan ember, aki nem a feladatát végzi, az boldog? Ki van csukva? Szóval, itt vagyunk, PPH-sok. Egy különleges közösségben. Egy egyedülálló közösségben. Nincs hátszelünk. Nincs háttértámogatásunk. Nincs el. Itt vannak olyan emberek, akik itt tanulnak sok éve. Azok közül van egy csomó, akiknek van csapata. Úgy jött létre a csapatuk, hogy szerveztek tanulókat. És akkor jön létre csapat, természetesen, hogyha azok az emberek, akik szerveztek, tartósan itt maradnak. Az nem csapat, ahol átjáróház van, jönnek, mennek az emberek. A csapat az, hát most gondold végig, a foci meccseken azok a csapatok győznek, akik a legjobban vannak összeszokva. Még nem is az szükséges, hogy a legjobb képességű játékosok legyenek, mert a legjobb képességű játékosokkal az a baj, hogy túl nagy az egójuk. Ezért inkább kevésbé jó képességű emberekből gyúrnak egy közösséget, érted? Egy csapatot. És utána végigverik a világot. Tehát a közösségnek ilyen ereje van. Ezért ugye mi is látjuk, hogy azok az emberek, akik a képességeik által ilyen nagyon el vannak szállva magukkal, maguktól, azok nem is csatlakoznak. Ők azt gondolják, hogy ők találták fel a spanyol viaszt. De nincs is közösségük egyiknek se. Egynek sincs. Tehát nem a Facebook a közösség, hanem akik rendszeresen ugyanazok a személyek megjelennek, és részt vesznek az ő képzésükön. Szóval, itt van egy közösségünk, egy olyan közösségünk, ahol az a dolgunk, az a küldetésünk, van egy óriási küldetésünk, hogy minél több embernél elérjük, hogy visszajuthasson abba a létformába, felsőbbrendű létformába, ahonnan jött. Oké? Ez a legfőbb küldetésünk. Ezért vagyunk itt, hogy minél több embert visszajuttassunk a felsőbbrendű létformába. Tehát oda az isteni létformába, ahonnan jött. Mert előző nem földi emberként lévő létformád az isteni létforma volt, még ha te az angyalit nem tudtad, hogy oda tartozik akkor is, mert az angyal is az isteni létforma része. Tehát, mit tudom, az isteni létformának van ilyen lehetősége, hogy kibe járhat egy az emberi testnél sokkal fejlettebb testben. Kibe járhat, mint lélek. Oké? Okay? És ezáltal lélekként itt a Földön te nem vagy szabad. Senki nem szabad ezen a Földön.
Mert lélekként nem tudod elhagyni a bolygót. Fölemelkedhetsz rajta, de elhagyni nem tudod az erőterét. Felsőbbrendű létformaként, lélekként egyik pillanatról a másikra, akár sok fényévnyi, akár 100 fényévnyi, vagy még nagyobb távolságukat tudsz átugorni. Ha muszáj természetesen. És ezt saját magad tudod megcsinálni. Akkor gondoljuk végig, hogy az mekkora szabadság, vagy az mekkora szabadság, amiben vagyunk. És akkor ugye azt gondolnád most, hogy de hát, akkor ide is jöhetnek, mehetnek a lelkek. Nagy tévedés. Te se jöhetsz, mehetsz be egy iskolába. Mert nem engednek be. A Föld egy iskola, ami védve van attól, hogy itt jöjjenek, menjenek a lelkek. Érted? Tehát se ki, se be. Mondom, egy idegen iskolába sem tudsz csak úgy bemenni. Ha meg oda jársz abba az iskolába, vagy a gyereked oda jár abba az iskolába, nem megy csak úgy ki. Érted? Nem engedik ki. Na így képzeld el a Földünket. Tehát nem jöhet akárki itt. Tehát a Földnek az a feladata, a szerepe, hogy az itt lévők tanuljanak, fejlődjenek. Érted? Erre a legtöbb ember idősödve hűl. De tényleg, én látom a rokoni ismeretségi körbe, hogy nem bölcsebbek. Érted? Hanem butábbak, mint régebben. Ezt például édesanyámra is totál jellemző volt. Hogy ahogy idősödött, úgy butult. De szó szerint. Tehát nem volt szenilis, vagy mi a, mi demens, így van. Nem volt, az csak a legges legvégén egy kicsit. De azt is csak a legvégén egy egész kicsit. Hanem egyszerűen elhűlés van a bolygón. Érted? Nem az egészen, de itt nyugaton tuti elhűlés van. Tehát olyan szinten hűítik az embereket, hogy valami brutál. Tehát ha te azt tanultad, hogy a szocializmusban volt igazi hűítés, nem. Az kis miska volt a mostani hűítéshez képest. A hűítést nem a szocializmusban találták ki, hanem az Amerikai Egyesült Államokban 1920-tól. Jó? És onnan indult el a társadalmi magas szintű hűítés. Érted? Tehát ha a szocializmusban, meg Oroszországban működött, vagy Szovjetunióban működött volna úgy a hűítés, mint az USA-ban, érted? Akkor még ma is szocializmus lenne. Érted? Tehát közel nem működött úgy a hűítés ezekben az ország, itt a szocialista országokban, mint ami Amerikából indult. Indult a 20-as években, a múlt században. Tehát, hogyha megnézed, az amerikai társadalom az még mindig fennáll, bár ecsegropok, még mindig fennáll, hol van a Szovjetunió? Hol vannak a szocialista országok? Tehát ott, például Kínában is, azért van szocializmus, ez a félig kapitalista szocializmus, de egy pártrendszer, azért tud működni, mert ott is végtelen jól csinálják a hűítést. És ott, ahol jól csinálják a hűítést,
ott nincs társadalmi átalakulás. Ahol kevésbé jól csinálják a hűítést, ott van társadalmi átalakulás. Érted? USA-ban bazi jól csinálják, meg Kínában is bazi jól csinálják. No szóval, van egy közösségünk, és várunk benneteket ide szeretettel. Van nekünk díjmentes képzésünk, és van nem díjmentes. A nem díjmentesben most egészségteremtő coach képzésünk van, annak a negyedik hónapját kezdjük éppen ma. Minden képzés visszamenőleg megvásárolható, és minden képzés tehát a képzésekről nem tudsz lemaradni, mert körforgásban működnek. Igaz, hogy most már nem két év a körforgás, mint kezdetben, hanem ennél sokkal több. Tehát ezért meg tudsz olyanokat csinálni, hogy visszamenőleg megveszed, ami érdekes témának tűnik. Van 25 nagy témánk, a legjobb áron kínáljuk a képzéseket a bolygón, 200 000 forintos minimum értékű a havi képzésünk, 200 000 forint, az mennyi dollár? 200 000 forint? 500? 500 dollár? Igen, olyan 500 dollár, vagy euró, hát körülbelül. És ezt nyújtjuk 19 700-ért az első hónapban, és 12 500-ért a második hónapban. A 20 000 forint az hány dollár? Az akkor 50 dollár? Igen, 50 dollár. És utána a 10 000 vagy euró, 50 euró, utána pedig a 12 500, az pedig 30 euró vagy 30 dollár. Jó? Tehát ennyi. Bagatell. Miért ennyi? Azért, hogy minél többen jöhessenek tanulni. Tehát mondtam, van egy fő célunk. A fő cél az, hogy visszakerüljenek az emberek. Tehát én azért vagyok itt, ti azért vagytok itt, azért vagytok fényküldöttek, hogy minél több embert visszafezessünk a felsőbb létformába. Ahhoz, hogy felsőbb létforma lehessen, ahhoz az embereket be kell vinni az aranykorba. Az aranykorba azok az emberek juthatnak be, akik képesek arra, hogy használják az etikát. Az etikát használják. Jó, azok bejuthatnak az aranykorba, és aki nem használja az etikát, vagy nem is akarja használni, az pedig arról meg gondoskodnak a fentiek, hogy ne éljék meg az aranykort. Tehát itt tudjátok, mi lesz a probléma? Hogy a családodban a rengeteg halálesetet, illetve a rokoni ismeretségi körben a rengeteg halálesetet, hogy fogod kezelni? Ez a kérdés. És itt az a baj, hogyha te nem éred el azt, hogy legyen egy nagy csapatod, és a nagy csapatod által legyen egy passzív jövedelmed, amiből élsz, passzív jövedelemből. Ha ezt nem éred el, hogy legyen passzív jövedelmed, akkor nem, és nem jutottál el a csapatszervezés révén, hogy legyen passzív jövedelmed, akkor az lesz a baj, hogy soha nem lesz annyi tapasztalatod, hogy a rokonaidat, barátaidat, ismerőseidet, hozzátartozóidat megfordítsd ebből a rövidlátó szemléletből. Érted? És nem tudod őket majd megnyitni. Azért nem tudod megnyitni, mert sok idő, egy-egy ember megnyitása, kettő, mert nem lesz rá rutinod, hogy hogy kell ezt csinálni. Tehát éppen
mesélte valaki, minap egyik vezető, hogy elkezdte másfél hónappal ezelőtt a személyes szervezést, ami azt jelenti, hogy szóban szervez. Hozott is ahhoz képest sokkal több embert, mint szokott, és azt mondja, hogy mennyi, vagy 7 vagy 8 éve van itt, valami ilyesmi. Másfél év alatt ezáltal a kommunikáció révén többet tanult kommunikációban, mint előtte a 8 év alatt. Érted? Tehát a kommunikáció az, vagy bármi más, hiába tanulod, ha nem gyakorlod. Tehát ezért, ha egy kommunikációt gyakorolsz, vagy bármi mást gyakorolsz, akkor sokkal rövidebb idő alatt sokkal jobb leszel, mint mikor elméletben tanultad, érted? Tehát ezért mondom, hogy gondold végig, most van a kiválasztódás arra, hogy kik lesznek azok, akiknek csapatuk lesz, és képesek lesznek arra, mert a csapatuk révén passzív jövedelmük is lesz, képesek lesznek arra, hogy legyen idejük embereket megfordítani. Megnyitni őket, felnyitni a szemüket, fölnyitni a harmadik szemüket. Érted? Mert ha nem a pap zárta le, mert a római katolikusoknál a pap lezárja keresztelőkor, ha nem a pap zárta le, akkor is lezáródott, érted? Mivel záródik le? Azzal, hogy a szüleid teljesen mást gondoltak avval kapcsolatban, hogy te mit látsz. Tehát gyerekkorban minden gyerek lát szellemlényektől kezdve mindent, érted? És a szülők meg megmagyarázzák, hogy azt te nem láthatod. És ezzel lezárták a szemedet. Sőt, csináltak is egy ilyet, így megsimogattak, hogy te nem láthatsz olyat, nincs olyan. Már le is zárták. Oké, a szemedet. Tehát nem csak a bab tudja lezárni. Csak hogy tiszta és világos legyen. Jó, úgyhogy ahhoz, hogy valakinek kinyissad a szemét, tehát az azt jelenti, hogy kinyissad az érdeklődését, az idő kell, ha ő magától nem tudja ezt megcsinálni. Márpedig a legtöbb ember nem csinálja magától meg. 4% csinálja meg magától. 4%. És mi lesz a 96-tal? Tehát ha 96%-nak nem fogjuk nyitogatni a szemét személyesen, akkor megy a levesbe a 96%. Az durva. Ez akkor az lesz, mint ami volt a Föld történetében, hogy kiemelnek embereket, azokat elviszik, és a többieknek meg ráborítják a bolygót. Oké. Okay. Jó, úgyhogy lehet gondolkodni, nem kell ebben hinni, semmi gond, ma is megtapasztalod. Tehát egy biztos az saját életünkben, nem? Van egy biztos pont, hogy mindenki meghal. De ez sem teljesen biztos egyébként. Mert akit elvisznek, az szerinted meghal. Az nem hal meg. Az nem hal meg. És akkor ugye meg lehetne kérdezni is. Mi az, hogy meghalunk? Mi van a lelkünkkel? A lelkünk nem hal meg. És a lelkünk sokkal, de sokkal értékesebb, mint a testünk. Sokkal értékesebb. Na most gondold végig, mi az értékes, ami 80 évig él, vagy egy átlag, vagy egy olyan, ami milliárd éveket él. Na melyik az értékesebb? Ha? Hát nem egy 80 éves test az értékesebb. Mi jobb az értékes? Ha? Lélek az értékes. Most gondold végig a fejedben a tudásod az annyira képes, amennyit tanultál életedben. A lelked meg végtelen tudásra képes.
Tehát ugye föltesznek nekem kérdéseket, és megadom a választ. Még akkor is megadom a választ, ha sose tanultam, sose hallottam, mert kapom a választ. Mert én képes vagyok arra, hogy a lelkemben tároljam a tudást. Te meg nem vagy képes rá. Na te pehed. Miért nem vállalod föl te is azt a szerepet? Kicsiben, kezdetben, én is kezdetben kicsiben csináltam, amit én fölvállaltam, itt a PPM belül, és akkor utána te is kapsz ilyen képességet. Ennyi. Jó? Köszönöm szépen a figyelmeteket. Ja, még egy gondolat. Vannak rendezvényeink, minden szerdán, minden vasárnap. Ugye havonta egy vasárnap az eltér, mert akkor az egy teljes napos. A szerdák, vasárnapok azok ugye tehát azok este felé vannak, de mindig ugyanabban az időpontban a szerda, és a vasárnap valamivel előbb kezdődik, ugye másfél órával előbb kezdődik, és de ezek fixek. Úgyhogy ha te úgy látod, hogy szeretnél tenni magadért, a környezetedben lévő emberekért, a világunkért, akkor itt a helyed. Ha nem úgy látod, akkor meg hidd el, meg fogod bánni, hogy nem akkor csatlakoztál, amikor először hallottad, jó? Mert még eddig mindenki megbánta. Köszönöm szépen a figyelmedet, szeretlek benneteket, sziasztok!